Hello mindenki, Móris úr, és most ezen a Huawei Y6-on fogok nektek bemutatni telefontrükköket, amit szerintem tetszeni fog nektek. Elsőnek is bementek a Google-be, és beírjátok, hogy app VN, Apple VN. Ha ez megvan, ez az Apple VN, rákapcsoljuk a Apple VN dolgozásra, és ezt az Apple VN-t kell nektek letölteni, megnyomjátok, és van kiírja, hogy ezt tedd, de ebben ne foglalkozzatok, és nyugodtan töltsétek le. És amikor ez a letöltés megvan, akkor beléptek a Play áruházba, és amit akartok, beírjátok, hogy Minecraft, ott is van, meg is van a Minecraft. Nekem már le van telepítve ez a Minecraftos játékunk. De megmutatom, nem csak megmutatom. Megosztás rányomtok, és az Apple Marketre rányomtatok. Akkor csak annyi a dolgotok, akkor itt a fentről megmutatta. Akkor itten már le is van töltve a Minecraft, és csomó minden játék is van, de ne húzzuk ebbe az időt, már is mutatok nektek egy játékot. Subway Surfon már majdnem egy éve játszok, de amúgy nem hamar kezdtem ezt a Subway Surfot sem, de jó játék nagyon, nekem már az egész játékos megvan. Na. Megvan kék, dino, frank, az egész, king, Loki, videót csinálok. Igen, én rúgtam már videót csinálok. Megzavart, de nem, de fontással is. Ezen fogok menni egyet, és már is nekünk. Megjutunk nagyon gyorsak lenni. Azért ilyen lassan a videót csinálok közben. Azért nem tudtam játszani, de ez nem baj. Játékot, és látjátok, hogy nem baj. A játék nem annyira ízé. Az egész játék jó, csak az ASDIN-öt nem adja be nekem valaminek, de meg is nézem, hogy mi a hibája. Mert amúgy nagyon jó játék, ninjas játék, amúgy mindjárt nagyon be vagyok állva, és az a másik videósom is, a videót megtaláljátok a linkbe, két videót, ahol ki van írva, hogy állunk el a szartól, feliratkoztattok a csatornámra, mert nagyon jó videókat csinálok, nekem is tetszik a videó. És még hónap el fogok nektek hozni egy másik videót. Nem hónap, hanem a másik évben. Most a másik videósom. Jó, nem jó. Na, azt kell most nektek megmutatom, hogy kell zenét letölteni.